Szekszárdot és a vajdasági Óbecsét a 70-es évek óta élénk kétoldalú baráti kapcsolatok fűzték össze. Mint Berlinger Attila elmondta, az elmúlt évek békétlensége ezekre a kötelékekre is rossz hatással volt. Éppen ezért egyik fontos feladatként tartom városvezetőként azt, hogy újraépítsük, újra tartalommal töltsük meg ezeket az egyébként régebben nagyon jól működő rendszereket. Augusztus 1-én tartja Óbecse városa hosszú-hosszú évek óta a saját városuk napját. Egy picit hajaz ez a program a mi augusztus 20-ánkra olyan szempontból is, hogy ilyenkor zajlik Óbecsén is a városi kitüntető díjak átadása egy ünnepi közgyűlés keretében. Erre a rendezvényre fogadta el ismét Szekszárd a meghívást. A találkozó jó alkalom volt arra, hogy a felek felelevenítsék a régi kapcsolatokat. Óbecsével is nagyon sok iskolai, civil, kulturális, sportterületén, elég ha csak a vízilabdára gondolok, ami Óbecsén mindig is világszínvonalú és világhírű volt, vagy a évekkel ezelőtt elindult kétoldalú gazdasági kapcsolatokat, közös gazdasági társaság is alakult annak idején Óbecse és Szekszárd között. Szóval a lényeg ennek, hogy ezeket frissítsük fel, újra vegyük fel a szálakat, és hát korábban, mivel én a város nemzetközi kapcsolataira dolgoztam hosszú éveken át, ezért nagyon sok baráti szál fűzött ehhez a településhez is, úgyhogy örömmel üdvözöltem a régió ismerősöket. A vajdaságiakat az idei szekszárdi szüreti napokra is meghívták, melyet szeptember 19-e és 22-e között rendeznek. Következő hónapokban valamennyi egyéb testvérvárosunkkal kapcsolatban is így fogunk tenni. Már meghívást kaptunk németországi Bietigheim-Bissingenbe, Igazfalvára, Lugosra, de éledezik a belga, a francia, a finn, az ír és valamennyi kapcsolatunk is. A közeljövőben tehát az önkormányzat célja, hogy Szekszárd városi kapcsolatrendszerét nemzetközi szinten is bővítse.